Bereg Intercity vonat érkezik Budapest nyugati pályaudvar felől a 3. vágányra. A vonat tovább közlekedik Budapest nyugati pályaudvarra. Budapest nyugati pályaudvar kivételével minden állomáson és megállóhelyen megáll. Kérjük kedves nem dohányzó utasaikat, hogy dohányozzanak. Másodosztályú Holló érkezik a 9. vágányról a 3. vágányra. A Holló első része tovább közlekedik 10 óra 29 perckor a 8. vágányra. Kérjük kedves utasainkat, hogy a Holló védelmében a vonatra várakozókat 14 perc múlva csukják be. Tájékoztatjuk az utazóközönséget, hogy a szakállas dohányzó gyermekek a 4. vágányon tolatást végeznek, 20 perc késéssel kellemes balesetet okozhatnak. Kérjük, vigyázzanak! Hív a vasút, vár a MÁV! Tudod-e, hogy hazánk Európa legsűrűbb vasúthálózatával rendelkező országai közé tartozik, és hogy vasúthálózatunk hossza több mint 8000 kilométer? Tudod-e, hogy a MÁV 370 millió utast és 133 millió tonna árut szállít évente? Tudod-e, hogy a vasútnál a nehéz fizikai munkát ma már egyre inkább a korszerű technika váltja fel, de az emberi tevékenységre azért továbbra is szükség van? Tudod-e, hogy a MÁV évenként mintegy 15 000 új munkavállalót alkalmaz? Ezért nagy szeretettel várja azokat a fiatalokat, akik most fejezik be iskolai tanulmányaikat. Ők a vasútnál sok száz változatos és érdekes munkakörben helyezkedhetnek el. Most ezekből mutatunk be néhányat.